Petőfi Sándor, magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga. Nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaspi-tenger habjain is túl, és rónasága Mintha a föld végét keresné, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedőink első hangjai. Ajkamra felfel -fel röppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képem, magas kedvemben sírva fakadok. De arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekbe nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegé a föld, kirántott kardunk, mint a villámot éjjel a gyerek. Magyar vagyok, mi mostan a magyar? Hold dicsőség halvány kísértete, Föl -föl tűnik, s lebúvik nagy hamar, ha vert az óra odva mélyébe. Hogy hallgatunk? A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét, saját testvérink, kik ránk készítik a gyász, s gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok! és arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnallik még, holott máshol már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért sírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem. Hőn szeretem. Imádom gyalázatában is nemzetemet.